A moholi helyi közösség tanácsa ülésén, miután annak elnöklője távozásra szólította fel a média képviselőit, a tanács tagjai 9 tanácstag kezdeményezésére szavazott többséggel leváltották az addigi elnököt, Sztánka Mihajlovot, új elnökké pedig Jelena Jaksityot nevezték ki. Ognyen Tomitja a helyi közösség tanácsának tagja szerint a leváltás fő oka az volt, hogy az elnök nem rendeltetésszerűen használta fel a helyi közösség pénzeszközeit, illetve önkényesen a tanács jóváhagyása nélkül hozott döntéseket, amelyeket gyakran utólag fogadtatott el. A Vajdasági Magyar Szövetség által támogatott moholért polgári csoport tagjai, ahogyan fogalmaztak, senki fölött nem kívánnak pálcát törni. Most nem őtet akarom védeni, mert őtet följelentették a rendőrségen, az inspektor végzi a munkáját, és ha úgy adódik, hogy őtet bűnösnek nyilvánítsák, hát akkor majd a bíróság ítélkezni fog, mi nem akarunk senki fölött pálcát törni. A helyi közösség tanácsának új elnöke Jelena Jaksitja az előző elnökhöz hasonlóan a haladó mohol polgárok csoportja tagjaként került a tanácsba. Jelena Jaksit kifejtette, ezentúl kizárólag a falu a helyi közösség érdekében kívánnak dolgozni, szeretnék javítani a helyi önkormányzattal való együttműködést, és minden döntésükkel a falu fejlődését kívánják szolgálni. Reményének adott hangot, hogy rövidesen a falu lakossága is érezni fogja majd a különbséget. Az ülés után szerettük volna megszólaltatni a tanács leváltott elnökét, Sztánka Mihajlovot, és ő azonban annak véget érte után elhagyta az épületet.